A hírességek, bár ezt ritkán mutatják, ugyanolyan esendők, mint bármelyikünk. Őket is gyötri a hát vagy a derékfájás, őket is érinti egy súlyos betegség, esetleg műtét utáni felépülés. És bár bíznak a hagyományos orvoslásban, azért egyre gyakrabban fordulnak alternatív terápiákhoz is. Most jönnek a sportolók, színészek, zenészek gyógymódjai, a titok, amitől egészségesek. Erős Zsolt is hisz a speciális kezelésekben. Ő amputációja után még hónapokig ebben a speciális oxigénkapszulában regenerálódott. Elég gyors volt az, hogy én 2 hónapot voltam itt ebbe az intézetbe, és nagyon jó állapotban tudtam innen hazatérni, visszatérni. Göb Anna búvárorvos felügyelte Zsolt kezeléseit. Az eljárás lényege, hogy a páciensek orvosi tisztaságú oxigént lélegeznek be, amely felgyorsítja a gyógyulási folyamatokat. Normalizálja a meglassult szöveti funkciókat, és a sebgyógyulás gyorsítása, a fertőzések elleni küzdelem, akár húsfalóbacikat is rá tud segíteni az elpusztításra antibiotikummal, sebészi kezeléssel együtt.